Igen. Én nem rosszat szólálok. Nem. Megyünk a vasparipák előtt, megnézzük a... Hoztántél a vasszamarakhoz, mert nézek. Igen, de először a vitézeket megnézzük, hogy harcolnak. A szamarak miatt ne aggódják, az jó lovák, hogy bizonyára megedeti, és le is tudakoltatál őket. Az bizony jó lenne, mert üres a tankon, megmondom A őszintén. tisztázóban megtalálnátok, mindegy, csak majd a nyakunkban nem beledéznek az egész vének. Nagyon szépen köszönjük, hogy kell ezt megköszönni autentikusan? Új uram, ahogy mondanás nyelvedre esik, csak majd a fogad kerítésébe bele ne akadék a szavaz. Azt a mindenit. Na, köszönjük szépen!